Mondjad. Az óra rajtam van, de ott nem teszem bele a robot. Ott nem. Úgyis vízaló. Ez nem vízaló. De? De nem izéli meg a vizet. Jó. Ez nem is annyira forró. Elég forró, de... De ez jó, ebbe bele lehet ülni egész nyugodtan. Méri? Pocskolj. Hogy, mint a gyerekek? Mint a gyerekek. Izét kell rakni, ne? Sokba. Itt el van. Szoktak csinálni, a tejégyük lerakja. Itt el van zavarva, ne? Aha. De itt most kinyittam. Tibi. Nézd csak. Ízületi hulladásra. Mindent én kis kapitánya. Hm? Itt milyen érdekes, Nelha. Ott már az izé. Ezek éhes lenni. De mit szól? Ott a víztől. Nem ettem semmit, de ma ettem volna valamit. Mit ettem volna? Úgy ettem ezt a parrantot. Hát de hánykor? 4-kor? Még sem is ettem. Az mámba volt, nem? 4-kor. Na hol van, Megpróbálom még bemenni abba a másikba. hol van az autóm? Az asszonynak nem tetszett, Erika? Egy forduló volt, nagyon visszafutív volt. Neki Nem is nagyon. parolog annyira. Ez nem parolog annyira. Na, ott szokom én ezt még. Erika, mindjárt visszokja a lábád. Nem szokja még. Ez intó forró. És sokkal forró. Ez egyszer olyan forró, mint a mazut. Hát egy forró, persze. És sokkal forróbb, mint az. Mit raggatod a lábad, mint a kékkonostam? Nagyon forró. Ott látod, Ez elkezd is igaz. zavarni az utat? Az asszony ebbe lépett bele, hogy Ott nagyon. az nagyon forrabban nincs. Az nagyon Ebbe leéget, ebbe hús lehet sütni benne, vagy főzni benne. Erika, ez jó volna otthon. De érdekes pedig, ja, onnan futni. Onnan, mert onnan nem, ez nem annyira forró. Hogy parolog. Ez a fenti? Na, az se izé. Ez jó. Ebbe beleülök kicsit. Úgy, ne? Ez így jó. Jó. Azt látod, a nap se süt, azt mégsem nincs hideg. Na most kezd megint a sütni a nap. Ez a csippet mélyebb, mint az azért jó. Túl sekély illetve a vízbe. Hát a gyereknek nagyobb kell. Ez jó. Répen. Erika, nem mert telep a forróba beül. Persze. Légetem a parom. Az én lábam. Ez jó. Az éppen olyan forró, hogy pont jó. Ide haj, a lábaddal. Jó. Haj bele. Tudod, ma írtó. Biztos, ahogy elszitted a köveket, tudod, oda fordult a forró víz. Hát Lehet, ott, amikor te ültél Erika, benne- te, mikor ma te több mint voltál 20, benne, nem volt olyan ma több mint 27, mert én kinullaztam egyszer. Na, jó van. Új, Eri. Yeah! Új, de meleg volt. Hogy forrolódjék, annyira forró. Nem forró annyira. Új, de azt nem is párolod. De ott nem párolod. Ott igen, de ez nem forró. Na, anyu, masszíroz. Ülünk a vízbe. Anyu, na masszíroz. Ja, a fehér, ide hallotod, de A sótó. még fehéredett a lábad. Jaj, de jó. Jaj, jó. Hasamat ne kamerázd. Tibi. Mi? Hasamat ne Te kamerázd. kis hasadat, Eri? A kis hasamat ne kamerázd. Neki mit mi? Hol folytat érdet tényleg itt? Még itt mi? Rá kell tenni íze is. Mit akarsz rátenni? Tegyünk rá egy csepp iszapot. Még a ma, ide mi? Na, még a másikra is azt. Ez nem olyan mész izé volna. Nézd. Ha ott a nudott lázom, van valaki ennyi? Nem nagyon van áramodba. De hogy milyen izésen szórod, he?
No, felbepedezik. Ez szar, te. Az én bőröm milyen jó szar az. Én ma is vagyok, ma enni kell. No, Hát komolyan, tényleg. nem látszik ezt a csepp pirintyócska hasú. Kis hasukkal. Jó, az forró tényleg. De azért ma fehéredik, ahogy kivettem. Hogy milyen melegedett. Most már nem látszik soha. Máťo? No to vira. Mindig a tempóban van. Jönni tényleg. No nincsen ma otthon mit én? Csak hát én mondom, hogy minden nap részek. Ale nič nerobtám. Hát anya oddali. Už koľko aut? Hovorím, že ideš karovať. Kochot karovať. Jak tam sedí jak paták. Nem bújtam olyan, mint szoktam. Hela. No Máťo, Zakývaj. zatrúb. No? Pozerajte, to bude všetko na filme. Tak ja idem. Križovatka s Argutariálny je vzadu. No ten Erva dneska nevyhrá, že? Mercedes si vyhrá. si vyhrá. Aký ne? Fakt ne. Taký rapid. Prosto. Vidíš Gaja Tető? No otec tu býva. Je to? No a tam hore. Ne? Tam, a tam hore. Je, že? No a to je Mautra Gaja Tető. Á, je to boj. Tam hore. Otec tam býva. Veľmi dobre sa dalo s ním povyhrávať. Tu sme zastavili piť. Keď sme s otcom tu boli. Áno. Už Mautra, Gaja Tető, všetko. Dobre. A ty vydržíš až do neskorého. Vidíš tuto? Timor, ja kupujem teraz, dobre? Ale čo ty? Ja budem, nebudeš na ty všetko platiť. Vidíš ty? Vezmeš tú kartičku? Ale to ako je? Kérjük, vegyen eljegyet, vagy pont ott van az, nem látszik a szöveg. Vidíš, tu je toľko a tam budeme platiť. A tam budeme platiť. Tu sa opočítajú kilometre. Vidíš, áno, a tu odpočíta kilometre. Tak nebudeme vychádzať. Koľka platí? Vidíš? Több ide. Ja už som pripravený peňažky. Nem látom jó. Ne fogja a kezedbe, hát miért nem De fog? homályos, nem érted? Tak sa dá pekne nakamerovať, na nás takéto blízka. No. Pozri, a teraz už pôjdu auta, nebojte sa, chlapi. Nie dobre drží. Vidím tak na späť Wernery. Dáva prednosť, aby sme mohli ísť von. Chcel som peťku dať robu. No. A Gödöllő, tam ideme, Gödöllő, 28 ešte. Po 30. Šestku. Vidíš, chcel som dať robu, lebo bere veľmi. By si pridal, ne? Rád. Ľudí. To musíme vystúpiť, tu a sa vystúpi. A potom už ideme dole.
Nejdú auta. Výborne, a to zaplatíme. Erika, Tu máš. polopapír. Ott van, nem loptad. Naj, No. naj. Nahaj, však teda môžem aj ja volať čo zaberať. Tu máš, vezmi. Jo, chcem. Ja tých potom dám všetky vysypem na zemi, ak nechcem. Jo, no to. Sami to platí. Köszi szépen, viszlát. Ja sem mám ráno si pobyť, že? Tam bolo napísané, že koľko stojí. Ja som, Aha. Aj to si Koľko si platil? koľko splatil, to bol vypísané, No. to som nahral. nahral si. Dobre. A koľko to bolo? 300? 360. Forintov? No, neveľa, Tak ani nie je veľa. neveľa. A u nás 200 korún platíš. Asi za cenu. Počíta už jeden kúsok asi, koľko sme prešli, To už keby si je- prešiel celú diaľnicu. Už to bude Hungaroring, ne? A iba no, Moďorov. A čo, aj tak ešte nebol som na diaľnicu, tak Prečo? Treba vyskúšať všetko určite. Bol si, ale ešte nebolo Neplatí treba si. platiť. Bože, Za ja už som 360 skoro forintov. diaľnica. To je 560 je 100 korún. aj to prejdeme robo ešte. A tamto bude. Túto dolinu až tam to bude za tým. Za touto dolinou, že? Jen ma... To ani nie. Bola čo bliká Hungaroring. Ale tamto, tuto je Hungaroring, aha. Moďorov už je vypísané Hungaroring. Stade to ideme. Ešte kilometr. Ale je tam hore napísané 1000 metrov už len? 1000 kilometrov. A tu je, aha, kilometr. Vidíš hore, robo. Aha, pozerám. Aký je pekný. EKN. To zastavil skoro pomaly. No, tak natočíme. No teraz sa natočil. Natočila som. Krásne. No naozaj vyhra určite dneska Mercedes McLaren. Vyhra. Teraz ukáž. Tu je Moďorov, stopka. Hungaroring doľava. Dobre. Vidíš, to je Čech. Robo. Je to Čech? No a odtade to môžeš ísť, netreba Po tej platiť. ceste hlavne. Na strádu, myslím. Možno naspäť, keby sme išli tady nevadí, ale však môžeme ísť aj po diaľnici znova, čo? No, to je Poďme po diaľnici a hotovo, čo? 362 nezabije. Určite. A stade to ideme naspäť. Robo. No, Deutschland. Mára šedina. Moďorod, nahral. Passat. No, vidíš? A už sme na blízku. Aha, Nemec. Nemec. Počkaj, Maťo, len tam pôjdu za nami. Dobre, že nie je teplo. On to riadi, akože kam... Hungaroring, aha, teraz ideme na to. Napravo. Napravo. Ale teraz nie je to policajt. Takže môžeme ísť aj naľavo, že? Aha, policajt tu káže. Bron Silver. Ale? Sa znervóznuje. Bratislava, Nervózny vidíš? policajt. Hlavne si tam kľudne. Neviem, to ide, neviem keďže. A tam by sa dalo ísť hore, že? Aj stade. Tým kopcom presne. Karavary spinkajú teraz s pred tými predikami. Všade okolo.
že ako dojdeme, padneme. Keď ten batárček bude kamerot, hej, nilej rong. Keď môžete oceniť. Aj tebe. Takých machrov strúhajú niektorí tí policajti. Ako v Lani, alebo pred Lani. A tu bude celá rovina. Dobre ideme, keď to som ja chcel, že tam už budeme Je celé sedieť. rovine? No, pred celou rovinou. To je motocykel, Honda. A tu pekne ide, vidíš? To sú zápchy. Teraz odtade to púšťajú. No, mária. A zase čakať. Zase čakanie. Odtade je to 20. Teraz vypni motor chvíľu. No, za teraz už vidíš, že čo je. Vtedy si nevidela tam. Nič. Sme nevideli, že kde sme, prečo, dokedy stojíme. Počúvaj ma. Kde si, Maťo? Oprav sa. Oprav sa, keď zašpili do tej aucie. Ja som už takú až špinavá, že som tam išla do lesa. Robo. Hej, Robo. Odko si dostal, Čičko? Maťo, odko si dostal? Maťo, odko si dostal? A? Maťo, odko si dostal? Matej. Presne dobre bude. Pre teba. Robo pre teba. Robo Mercedes. Robo. To je technik jeseň. Da
Hagyja, Erika, hagyja meg végig a zenét. Macho! Macho! Csendőrök alul. Finn zászlók éledeznek, finn szurkolók ugranak talpra. Brazília, Spanyolország, Kanada után Hill az idei 4. versenyét szerezheti meg, és ilyet már mint egy rajt célgyőzelmet itt Magyarországon nálunk utoljára Damon Hilltől láthattuk 1995-ben, még a Williams-Renault színeiben, tehát 4 év elteltével most ezt ismétli meg Mika Häkkinen egy McLarennel. Innen már tulajdonképpen lendületből is begurul. Örülhet a McLaren, örülhet Häkkinen. Megvan a futamgyőzelem, szép lassan ezt is megengedheti magának, hogy éppen csak átmegy, nagyon-nagyon csökkentett sebességgel. Száló jött itt mögötte, és jönnek sorban a második helyre befutott most már Coulthard, és itt jön Irvine a harmadik helyre. Győzni nem tudott, nem is ez volt talán számára az elsődleges cél, csak az, hogy jó eredményt érjen el, és azt mondtuk a bevezetőben, neki nem kötelező nyerni, csak jó eredmény kell,
Häkkinen viszont nem veszthet. Jelenthetjük tehát, kedves nézők, Häkkinen nyert, nem vesztett. Jordan is a legjobb 6 között pontszerző helyen. Hát lehet, hogy simább volt ez a verseny, talán mint amit megszoktunk az idén, nem volt olyan viharos, nem volt olyan kieső, úgy fest a számítógép szerint, hogy 16-an, 17-en fejezték be a versenyt. Minden esetre Häkkinen kilábalt egy rossz széria után, nyerni tudott a pályafutása során 13-szor, és ez azt jelenti, hogy Irvine mögött, akinek 56 pontja van e pillanatban, Häkkinen 54 pontos, Haug örülhet, hiszen a Mercedes jól ment, mint motor, 2 pontra csökkent tehát a különbség. Frentzen és Coulthard következik ezután 36 ponttal, és hogy mennyi finn néző van, azt ebből a zászlóerdőből lehet megállapítani. Schumacher következik a világbajnoki pontversenyben 32 ponttal, majd a kis Sumi 22-vel. Ami pedig a tervezők világbajnokságát illeti, a Ferrari 94 pontos, és a McLaren Mercedes 90 ponttal följött a második helyre, a Jordanék 42 gyűjtöttek. Egy igazán bravúros befejezés, valami olyasmi, mint amikor egy gólhelyzetben egyedül kiugró csatár még lelassítana, lehasalna és befejelné mondjuk a labdát, ami éppen csak átmegy a gólvonalon túlra. Nos, Mika Häkkinen lelassíthatott, olyan tetemes előnnyel vezetett, végül még így is 9,7 másodperc előnnyel nyert Coultharddal márkatársával szemben, és ez a McLarennek a 34. kettős győzelme, az idei esztendőben Spanyolország, Barcelona után másodszor. Viharos, nagyon-nagyon nagy folytatás lesz. Tehát 13-án pénteken kezdődött, és 13. győzelmét szerezte a magyar nagydíjon Häkkinen, akinek alig, hanem ez most már a szerencse száma lehet. Bal oldalán Coulthard, és már is tessék jönni az eredményhirdetéshez, jön a sürgetés, és kinyitják a kaput, hogy most már minden autó a célban van, lehessen menni, lehessen ünnepelni, és érkeznek is az első finn szurkolók, jelentem nagyon jó részidőkkel, és zászlókkal természetesen. Van ugye egy biztonsági fal, plexiből, tehát